Szeretettel üdvözlök mindenkit, a kedves csatornámnak a nézőit, én személyemben pedig Tóth Mátét látjátok, ez pedig itt a Táska Rádió. Te is beleférsz. A mikrofon mögött Tóth Máté. A legfrissebb hírek, kedden és csütörtökön esett az esővillámlás, és bennydörgés volt hallható, az emberek nagyon megijedtek, a fák alá bújtak, és a kis cicák is felmentek a fára. Sziasztok! Akkor vágjunk is bele. Szóval, ahogy a hírekben is hallhattátok, kedden és csütörtökön hatalmas nagy vihar jött Sydneyre. Tényleg még ehhez foghatót még nem láttam. A hírekben is azt tapasztaltuk, hogy nagyon nagy fennforgás volt, mivel még a repteret is lefoglalták, lezárták. Egyébként olyan a héten 25-24 fok volt, tehát nagyon-nagyon jó időnk volt. Ahogy elnéztem a videóimat, láttam, hogy Jézusom, 85 ember nézte meg a videóimat, és hát gondolkodtam, hogy azért a színvonalat is kell emelni, úgyhogy ezért beszereztem egy GoPro Hero 3 Plus-t, amivel szebb és jobb minőségben tudom rögzíteni a videóimat, és így mindent láttok, ami 180 fokban történik. Az egyik ismerősünk sajnálta meg engem. Nagyon kedves ismerősünk adta kölcsön az ő GoPro-ját, mert ő nem használ, és mondta, hogy akkor kölcsön odaadja, és használhatom akkor teljes nyugodtsággal. Megmondom őszintén, a hétfő és a kedd az nagyon lapos volt, nem is tudom miért. Szerdán pedig hatalmas év bizniszét kötöttem meg, mivel hogy láttam a Facebook új frissítésén az a adok-veszek oldalán, hogy eladó egy 5 dollárért egy Nike TN Puff stoppis cipő, mint mondtam is az előző videókban, hogy a futball a szívem csücske. Úgyhogy rá is írtam a lányra, hogy tényleg 5 dollárért van, mert józan ember azért 5 dollárért nem ad el egy stoppis, de mondta, hogy 5 dollár, oké. Csak az volt itt a probléma, hogy 20 kilométerrel a várostól kifele Blacktownba van. Elmentem érte, és teljesen korrektül a csajszi. Odaadtam neki az 5 dollárt, és nem, mondom, nem volt pofám még alkudni az 5 dollárból. Úgyhogy ez a gyors csere megtörtént. Oda is adta a cipőt. Nem egy pár van. Még egy pár van belőle. Vagy egy darab, bocsánat. Annyi a hátránya, hogy nem adott bele betétet. De hát azt majd kérek valakitől. Plusz poén az egészben az, hogy pici rám a cipő. Amikor jöttem haza a cipőbizniszből, itt az állomáson, ahol mi lakunk, jövök ki a peronról, és nézem, hát mi van ott lenne a földön. Hát, Mátéka észrevett egy 10 dollárt, de azzal a lendülettel, hogy oda néztem, éreztem, hogy az pénz lesz, úgyhogy föl se néztem, rögtön felszedtem, és tényleg találtam egy 10 dollárt, ez hamisítatlan Ausztrál Dala. Marha jó. Hát ez egy olyan 2100 forint körülbelül átszámítjuk, tehát 2000 forintot találtam a földön. Lényegében az egész cipőbiznisz megtaláltam a földön. Ez a cipővásárlás csütörtökön volt, és pénteken pedig az ismerősünk szólt, hogy kaptunk egy csomagot. Hát, néz előttünk is, hogy vajon kitől kaphattunk, hát ennyire hiányozhatunk otthon. És a csomagban pedig szaloncukor volt, és magyaró, és csoki érme. Ezt azért nem ettem, mert meg akartam nektek mutatni, hogy ezt kaptam. Egyébként nagyon finom. Egyébként nagyon drága a csomagküldés ide ki. Egy ilyenbe érkezett a szaloncukor, és ez az egész, ez 2200 forint volt, és másfél hét alatt ért ide ki. De ez a sárga cetlit mutatja, hogy felnyitották az Ausztrál Postának a jóvoltjából. Azért volt szükség felnyitni, mert el akarják kerülni az, hogy ezek a illegálisan bejutó kis csótányok, kis állatkák bejussanak az országba, hogy ezek a betegségek meg az ilyenek ne jussanak be, és ezért volt szükség felnyitni rá, és akkor féltik a tyúkszaros életüket.
ezt a kis cuccot pedig mellékelték a csomagba. De nem találtak semmit, úgyhogy a drog sikeresen átjutott. Aztán szombaton este pedig a városba bementünk édesanyámmal, mivel az esti program az volt, Szent Méri katedrála, egy templom oldalára fényjátékot fognak kivetíteni. Általában nagyon szép, és nem is hazudtolták meg ezt az információt, tényleg nagyon-nagyon látványos volt az egész show. De mielőtt odaértünk volna, láttam, hogy egy öreg bácsika ott a parkban énekelget magába, így távolról úgy tűnt. Aztán közelebb mentünk, és láttam, hogy hát komoly kis optika van az csávó mögött, mivel tényleg egy-két hatalmas hangszóróról mikrofonnal az emberke énekelt. Oda mentem hozzá, és megkérdeztem, hogy csinálhatnék-e vele videót a 85 néző miatt a GoPro-val. Azt hittem először, hogy ellenkezni fog, de azt mondta, hogy persze, nyugodtan, és előtte választanom kellett egy dalt, amit ő elénekel, aki is iPodján a fülébe rakta és énekelte. Hát de nagyon nagy fórum volt az öreg, hát imádtam, imádtam. Mondtam neki, hogy honnan jövök meg a egyéb dolgokat, és mondta, hogy hát én adok neked nagyon szívesen egy nyomtatványműről, nagyon szép angol tudsz tanulni, angol szöveget, úgyhogy adott is nekem egy játéklistát, tele zeneszámokkal. Kérem szépen, a top 33 benne van. Valószínűleg dicséreteket, szabadságot, empátiát fogok érezni majd ezek a zenék után, úgyhogy lehet, hogy hallgatok a bácsira, és meg fogom tanulni. Úgyhogy még utána még ott beszélgettem az öreggel. Songs of the best. Wow. Best gods, okay? Cool. And come and see me, man. I'll be here, you know. Yeah, yeah. Aztán mondtam az öregnek, hogy ugye minden nap itt van, azt mondja, persze minden nap stabilan tartja a frontot itt az utcán, úgyhogy nyugodtan jöjjek és látogassam meg legközelebb is, úgyhogy mondtam, hogy persze mindenképpen jövök, és akkor legközelebb majd együtt fogunk énekelni. Aztán mielőtt kezdődött volna ez az egész show vetítés, előtte volt még egy olyan fél óránk, és végsétáltunk az utcán, és képzeljétek, hogy egy nagyon tehetséges fiatalemberrel találkoztunk, aki gitáron játszott nagyon híres darabokat, és képzeljétek, hogy közöttük volt ez a szám is. Remélem felismertétek, ha nem, akkor segítek, ez a Liszt Ferencnek a valami magyar rapszódia, azt hiszem ez a címe. Az előadás után pedig oda mentem hozzá, hogy magyar vagyok, és nagyon-nagyon örülök, hogy hallottam egy kis magyar származású dalt, és megkértem, hogy legyen, vagy csináltunk-e egy képet, úgyhogy csináltam is vele videót. Ja, jól esettem, úgyhogy hallottam ezt a dalt, tényleg. I'm from Hungary, I'm really happy to see you, Hungarian. From Hungary, a little bit of Hungarian. Yeah, yeah. Can we take a selfie? Yeah. Aztán ezek után pedig megnéztük a fényjátékot. Tényleg nagyon gyönyörű volt. És akkor mentek közben a zenék alatt, a kis karácsonyi nóták, a diótörőt játszották még, meg a kis Máriát, Máriának a gyermekeit. Üdvözlégy, Mária, Mária, István a mi úrunk. Hadd beszéljek egy kicsit a gasztronómiáról. Itt, ahol lakunk, egy utcával arrébb, van egy snicceles, egy rántott húsos bolt, ahol giga-mega rántott hús mennyiséget fogyasztanak az emberek. Előző vasárnap, igen. Pedig innen rendeltünk ételt.
három rétegbe rántott hús. De nem egy ilyen izé, hanem egy tepsinyi, olyan, mint egy pizza alapján rántott hús, fölötte krumpli, fölötte rántott hús, szünet rántott hús, és feltét. Ez biztos. Nem a kedvence a lapos húsi. Lapos húsi, ja. Kirántott hús. Az. Kirántott. Négy napig ettem ezt a kaját, annyi maradt még belőle. És nem is volt olyan drága ahhoz képest, hogy négy napig ettem, mert 25 dollár volt, tehát ez semmi. Semmi az. Minden videómban mondok egy pár szót az emberekről, vagy az impulzusokról, amik érnek a viselkedésükről. A héten egy tájcsávó ütötte meg a szintet nálam. Azt tudni kell, hogy a tájokat, a koreaiakat, japánokat, kínaiakat nem érted meg. Nem érted meg, amiket mond. A csávó még amellett, hogy tájföldi, még beszélt hibás is, mivel így beszél, hogy szeretnék még egy rossz szendvicset. És akkor miközben beszél, érted? Jönnek a köpködések, és artikulál, és jön egy TH, ami így kell kijelteni. Jön a TH, és jön jön a csula, és így tejbe. Köpköd a vámpír. És akkor abból áll a beszélgetés, egy kicsit helyezkedek mindig. Ennyi történt velem a héten. Köszi, hogy megnézted a videómat. Ha bármi kérdésed van, azt erre az e-mail címre írd meg, és a következő videóba pedig meg fogom válaszolni. Addig is vigyázzatok magatokra, egy hét múlva találkozunk. Sziasztok!